A Kolozsvár utcában tartós ápolásra szoruló hajléktalan embereket, a Pozsony utcában pedig krónikus beteg időseket ápolnak méltatlan körülmények között. Az önkormányzat 2020-ban határozta el, hogy rendezni kell az idősellátás ügyét. Felvették a kapcsolatot az Evangélikus Egyház országos elnökségével, és tavaly augusztusban megállapodást kötöttek. De szerettük volna az idősellátásunkat jobbá tenni, méltóbbá tenni, és azt láttuk, hogy Szombathelyen az Evangélikus Egyház csinálja ezt nagyon profi módon. Megkerestük őket, és tudtunk egy olyan megállapodást kötni, hogy 44 új férőhelyet tudunk létrehozni itt a Johanneumnak a területén, amihez persze a város egy komoly összeget hozzátesz, 550 millió forintot, viszont így a Pozsony utcából és a Kolozsvár utcából is oda fognak tudni menni az idősek. Az egyház idén szeptember 1-től 24 új hajléktalan otthoni, jövő év január 1-től pedig 20 idős otthoni örökös férőhelyet biztosít a Középhegyi úti diakóniai központ bővítésével. A 900 millió forint értékű beruházás tavaly novemberben kezdődött el. Az új, több mint 1000 négyzetméteres épületszárnyban helyezik el az intézmény 50 fogyatékkal élő ellátottját. A második és harmadik ütemben pedig már meglévő épületrészeket alakítanak át. Az építkezés ütemterv szerint zajlik, áprilisban sajtóbejárást is szerveztek. A második ütemben azon a helyszínnek az átépítése fog zajlani, ahol a Kolozsvár utcai hajléktalanok otthona szolgáltatásban lévő lakók elhelyezése fog történni. Ennek a határideje 2022. szeptember 1-e, gyakorlatilag ezen a napon már fogadunk el, illetve el kell látsuk ezeket a hajléktalan otthona lakóit. Az ellátottak számára 4 ágyas szobákat alakítanak ki. 2 szobára jut egy külön fürdő és WC, lesz nővérpult, gyógyszeres szoba, tágas közösségi tér és minden, ami a korszerű ellátáshoz szükséges. Hajléktalanság az egy nagyon nagy probléma. Az már önmagában csoda, hogy emberek időskort megérnek, úgyhogy hajléktalan hátterük van, és akkor legalább az életüknek az utolsó harmadára, ameddig az Isten engedi őket élni, megfelelő és méltó körülmények között lehessenek, és hát ebben lehetünk partnerek, mert a mostani helyhez képest egészen biztos, hogy sokkal jobb körülmények között fognak itt élni nálunk, ráadásul integráltan. Az egyház szerződésben vállalta, hogy a szolgáltatást további önkormányzati térítés pénzügyi hozzájárulás nélkül végzi határozatlan ideig. Tehát a városnak az egyszeri 550 millió forint kifizetésén túl a továbbiakban nem kerül pénzébe az idősek és hajléktalanok ellátása a 44 új férőhelyen. Az együttműködő felek munkatársak átvételéről is tárgyaltak. A Féhétől 8, a Pálos Károly családsegítő központtól 9 dolgozó kaphat állás lehetőséget az új helyen. A teljes körű bentlakásos ellátást kizárólag szombathelyiek vehetik igénybe, a személyi térítési díjat a diakóniai központ határozza majd meg.